Eljön az a pillanat az életben, amikor a szülők és a gyerekek közötti szerepek elkezdenek megváltozni. Évtizedeket töltesz azzal, hogy neveld őket, irányítsd őket és áldozatokat hozz értük, de egy nap rájössz, hogy valami megváltozott. Lehet, hogy figyelmen kívül hagyják a tanácsaidat, elbabatelizálják a véleményedet, lekezelően bánnak veled, és ami még rosszabb, úgy éreztetik veled, hogy teher vagy, és ez fáj. Ha a gyerekeid elkezdtek kevésbé tisztelettel bánni veled, mint amit megérdemelsz, frusztrációt, sőt haragot is érezhetsz. Lehet, hogy szeretnéd emlékeztetni őket mindenre, amit értük tettél, az évekre, amelyeket azzal töltöttél, hogy őket helyezted előtérbe. De itt van az igazság. A harag nem oldja meg a problémát. Épp ellenkezőleg. Gyakran mindent csak rosszabbá tesz. Ehelyett van egy sokkal hatékonyabb módja annak, hogy visszaszerezd a tiszteletüket. Harc, veszekedés és neheztelés nélkül. Ma megosztok veled 6 dolgot, amit megtehetsz, amikor a gyermekeid nem mutatnak tiszteletet irántad. Ezek erőteljes változások. Egyszerű módosítások a reakcióidban, amelyek teljesen megváltoztathatják, hogyan látnak téged. Néhány közülük meglephet téged, de ha végig maradsz, felfedezheted, hogyan nyerheted vissza a helyedet, mint tisztelt és megbecsült személy az életükben. Kezdjük el! Első lépés. Hagyd abba, hogy az ő jóváhagyásukat keresed. Az egyik legnagyobb hiba, amit a szülők elkövetnek, különösen, amikor öregszenek, az, hogy túlzottan igyekeznek a gyermekeik kedvében járni. Lehet, hogy te magad is észrevetted, hogy így cselekszel. Próbálsz alkalmazkodni hozzájuk, igent mondasz, amikor nemet szeretnél mondani. Az ő szükségleteiket a sajátjaid fölé helyezed, abban a reményben, hogy ha eleget teszel, jobban fognak értékelni. De itt van a fájdalmas igazság. Minél inkább keresed az ő jóváhagyásukat, annál kevésbé tisztelnek téged. A tiszteletet nem az áldozathozatal szerzi meg, hanem az önmagad iránti tisztelet. Ha mindig meghajolsz, engedsz és próbálod fenntartani a békét, valójában azt tanítod nekik, hogy az érzéseid másodlagosak. Amikor elkezdik azt hinni, hogy könnyű természetesnek venni téged, a tisztelet eltűnik. Ismerek egy nőt, akit Margaretnek hívnak. Fiatal korában erős, független hölgy volt, de az évek során elkezdte megengedni a gyermekeinek, hogy minden döntést meghozzanak, az ő igényeikhez igazította a napirendjét, elrejtette a saját véleményét, sőt, figyelmen kívül hagyta azt is, ahogyan beszéltek vele. Csak azt akarom, hogy a család együtt legyen, mondta. De ennek eredményeként a gyerekei már nem értékelték őt. Úgy látták őt, mint aki mindig alkalmazkodik, mindig egyetért és mindig csendben van. Azt hitte, hogy fenntartja a békét, de valójában elveszítette a hangját. Ha a gyerekeid nem tisztelnek téged, az első lépés nem az, hogy tiszteletet követelj, hanem hogy abba hagyd annak színlelését, hogy szükséged van rá. Állíts fel határokat. Mondj nemet, amikor ki kell fejezned a véleményed, még akkor is, ha ez nem tetszik a gyerekeidnek. Mert abban a pillanatban, amikor elkezded tisztelni önmagad, másképp fognak rád tekinteni, és idővel a tisztelet visszatér. Második lépés. Ne vitatkozz. Mutass jó példát. Amikor a gyerekeid elbabatelizálják a véleményed, félbeszakítanak vagy tiszteletlenül bánnak veled, az első ösztönöd lehet, hogy vitatkozz velük, hogy emlékeztesd őket mindarra, amit értük tettél, és kényszerítsd őket a hallgatásra. De hadd mondjak valamit, ami megkímél téged éveken át tartó frusztrációtól. A vitatkozás soha nem működik. Gondolj csak bele. Mikor volt utoljára, hogy verekedéssel sikerült kivívnod valakinek a tiszteletét? A tiszteletet nem szavakkal nyerjük el, hanem a jelenlétünkkel, azzal, ahogyan megjelenünk és ahogyan reagálunk, amikor mások próbára teszik a türelmünket. Ha tiszteletlenségre haraggal válaszolsz, csak megerősíted azt a meggyőződést, hogy hatalmuk van feletted. Ismerek egy férfit, Franknek hívják, nyugdíjas tanár, aki egész életében magabiztosan vezette az osztályt, de otthon a felnőtt gyermekei elkezdték úgy kezelni, mint egy mellékest. Figyelmen kívül hagyták a tanácsait, elbagatelizálták az aggodalmait, és néha még nevettek is, amikor megpróbálta őket kijavítani. Eleinte visszavágott, próbálta bizonyítani, hogy még mindig megérdemli a tiszteletüket, de minél inkább vitatkozott, annál rosszabb lett. Egészen addig a napig, amíg Frank úgy nem döntött, hogy megváltoztatja a hozzáállását. Ahelyett, hogy vitatkozott volna, elkezdett igazán figyelni. Abba hagyta, hogy szavakkal hajszolja a tiszteletet, és elkezdett úgy viselkedni, mint egy férfi, aki már birtokolja azt.
Nyugodtan beszélt, bölcsességgel, anélkül, hogy érezte volna a győzelem szükségességét. És lassan a gyerekei elkezdték ezt észrevenni. Láttak egy férfit, aki nem volt kétségbeesve, hogy elnyeri a jóváhagyásukat, nem kellett bizonyítania magát. Egyszerűen csak sugárzott belőle az erő. Ha a gyerekeid nem tisztelnek, ne harcolj ezért velük. Mutasd meg nekik, hogyan néz ki a tisztelet azáltal, ahogyan önmagadat kezeled. Őrizd meg a méltóságodat, beszélj magabiztosan, és ami a legfontosabb, soha ne süllyedj le az ő szintjükre. Amikor szilárdan állsz a saját lábadon, méltósággal, ők ezt érezni fogják, és idővel követni fogják a példádat. Ha még mindig nézed ezt a videót, és hasznosnak találod ezeket a tippeket, írj a megjegyzésekbe egy 2-est, hogy tudassad velem, hogy jelen vagy. És ha még nem iratkoztál fel, javaslom, hogy iratkozz fel és kapcsold be az értesítéseket, hogy ne maradj le egyetlen videóról sem. A támogatásod segít nekünk értékes tartalmakat létrehozni, amelyek tájékoztatnak és inspirálnak. 3. lépés. Vonulj vissza az érzelmi függőségeddől. Az egyik legnehezebb lecke, amit az öregedés hoz, az, hogy nem támaszkodhatsz a gyermekeidre az érzelmi beteljesülés érdekében. Mélységesen szeretheted őket, és szeretnéd, ha viszonoznák az érzéseidet, de abban a pillanatban, amikor megérzik, hogy szükséged van rájuk ahhoz, hogy értékesnek érezd magad, a hatalmi egyensúly a kapcsolatban elkezd változni. Ez a valóság. Az emberek, még a saját gyermekeid is, tisztelik azokat, akik érzelmileg függetlenek. Amikor rájuk támaszkodsz megerősítés, gyengétség vagy figyelem miatt, nyomást gyakorolsz rájuk. És a hála helyett elkezdenek terhesnek érezni magukat. Eltávolodhatnak, türelmetlenül vagy akár ingerülten kezdhetnek bánni veled. És minél inkább üldözöd a szeretetüket, annál kevésbé hajlandóak azt megadni. Ismerek egy nőt, akit Helennek hívnak. Ő egy szívélyes anya volt, aki mindent megadott a gyermekeinek. Amikor felnőttek és a saját életükkel foglalkoztak, olyan helyzetben találta magát, hogy a telefon mellett várt, remélve, hogy hívni fogják. Amikor ez nem történt meg, ő hívta őket. Gyakran. Emlékeztette őket, mennyire hiányoznak neki. Mennyire szeretné, ha gyakrabban látogatnák meg. De ahelyett, hogy közelebb hozta volna őket, eltávolította őket. Kezdték úgy tekinteni a hívásait, mint kötelességet, nem pedig mint valamit, amit izgatottan vártak. Egy nap Helen valami mást tett. Abba hagyta a várakozást. Abba hagyta, hogy ő hívjon először. Ehelyett elkezdett magára koncentrálni. Új hobbit fedezett fel, barátokkal járt el, és a saját boldogságával törődött. És történt valami meglepő. A gyerekei elkezdték gyakrabban kezdeményezni a kapcsolatot. Elkezdtek tisztelettel lenni az ideje iránt. És úgy tekinteni rá, mint egy személyre, akinek saját, teljes élete van. A tanulság egyszerű. Minél kevésbé függsz a gyerekeidtől, hogy szükségesnek érezd magad, annál inkább elkezdik értékelni a jelenlétedet. Amikor megmutatod nekik, hogy képes vagy önállóan erős lenni, elkezdenek tisztelni nem kötelességből, hanem azért, mert valóban csodálják az életet, amit magadnak építettél. 4. opció. Állíts fel határokat és érvényesítsd azokat. Az egyik legnagyobb oké, amiért a gyerekek elveszítik a tiszteletet a szüleik iránt. Az, hogy a szülők ezt megengedik nekik. Ha megengeded a gyerekeidnek, hogy tiszteletlenül beszéljenek veled, lekicsinyeljék a véleményedet, vagy úgy kezeljenek, mintha az időd és érzéseid nem számítanának, akkor ezt fogják tenni. Nem azért, mert rossz emberek, hanem azért, mert az emberek, különösen a család, mindig úgy kezelnek, ahogyan megengeded nekik. A határok meghatározása nem jelenti azt, hogy el kellene zárkóznod a gyerekeidtől, vagy konfliktust kellene szítanod. Ez azt jelenti, hogy nyugodtan és határozottan meghatározod, mely viselkedéseket fogadod el, és melyeket nem. És ami a legfontosabb, ezeknek a szabályoknak a betartatása, amikor megsértik őket. Emlékszem egy Robert nevű férfira, egy nyugdíjas üzletemberre, aki egész életében fegyelemmel és magabiztossággal vezette a cégét. De amikor a felnőtt gyerekeiről volt szó, nehézségei voltak. Félbeszakították, amikor beszélt, bagatelizálták az aggodalmait, sőt, még az életstílusát is kritizálták. Eleinte eltűrte ezt, mondván magának, hogy nem éri meg vitatkozni, de idővel rájött, hogy a hallgatásával azt tanítja nekik, hogy az ilyen viselkedés elfogadható. Egy nap Robert megváltoztatta a hozzáállását. Amikor a fia félbeszakította, nyugodtan azt mondta, folytasd, amikor készen állsz hallgatni.
Amikor a lánya bagatelizálta a véleményét, azt válaszolta, nem kell egyetértenetek velem, de elvárom tőletek a tiszteletet. És amikor továbbra is átlépték a határait, világosan értésükre adta, hogy ha nem kezelik őt alapvető tisztelettel, nem fog velük időt tölteni. És tudod, mi történt? Elkezdtek figyelni. Eleinte ellenálltak, de idővel megértették, hogy az apjuk nem enged. Felismerték, hogy annyira értékeli önmagát, hogy tiszteletet követel, és ennek köszönhetően elkezdték megadni neki. Ha a gyerekeid nem tisztelnek téged, ideje feltenni magadnak a kérdést, hogy ezt megengeded-e. Mert ha nem állítasz fel határokat, azok maguktól nem fognak kialakulni, és ha nem véded meg magad, senki más nem fogja megtenni. Ha még mindig nézed ezt a videót, és hasznosnak találod ezeket a tippeket, írd be a megjegyzésekbe a 4-es számot, hogy tudassam, hogy jelen vagy. És ha még nem iratkoztál fel, javaslom, hogy iratkozz fel és kapcsold be az értesítéseket, hogy ne maradj le egyetlen videóról sem. A támogatásod segít nekünk értékes tartalmakat létrehozni, amelyek tájékoztatnak és inspirálnak. 5. lépés. Hagyd abba az adakozást anélkül, hogy értékelnék. Az egyik leggyorsabb módja a tisztelet elvesztésének, ha folyamatosan adsz olyan embereknek, akik ezt nem értékelik. Szülőként gyakrabban tesszük ezt, mint gondolnánk. Odaadjuk az időnket, energiánkat, támogatásunkat, még akkor is, ha ezek nincsenek észrevéve. Még akkor is, ha természetesnek veszik őket. Még akkor is, ha követelőző hozzáállással találkozunk. De itt az igazság. Amikor valakinek adsz, aki ezt nem értékeli, nem szeretetet vagy tiszteletet építesz, csak elvárásokat. Megszűnnek értékesnek tekinteni a kedvességedet, és elkezdik úgy érezni, hogy joguk van hozzá. És abban a pillanatban, amikor abba hagyod az adást, nem hálát éreznek, hanem kényelmetlenséget. Ismerek egy férfit, akit George-nak hívnak, egy apát, aki mindig nagylelkű volt a gyermekeivel. Pénzügyileg segítette őket, amikor csak szükségük volt rá, mindent félretett, hogy segítsen nekik, sőt, az életét is az ő igényeikhez igazította. A hála helyett panaszkodás fogadta. Nem köszönték meg, hanem többet vártak el. És ami a legrosszabb, amikor végül neki volt szüksége a segítségükre, túl elfoglaltak voltak. Egy nap George elhatározta, hogy változtat valamin. Abba hagyta a túlzott erőfeszítéseket. Abba hagyta a segítségnyújtást, mielőtt megkérték volna rá. És ami a legfontosabb, elkezdett nemet mondani, amikor szüksége volt rá. Eleinte a gyerekei frusztráltak voltak, és nem értették, miért nem alkalmazkodik már minden lépésüknél hozzájuk. De idővel valami megváltozott. Elkezdtek értékelni az idejét és erőfeszítéseit, mert hirtelen rájöttek, hogy a nagylelkűsége nem korlátlan. Ez egy ajándék, nem pedig garancia. Ha úgy érzed, hogy a gyerekeid nem tisztelik az idődet, erőfeszítéseidet vagy kedvességedet, lépj hátra egy pillanatra, és kérdezd meg magadtól, hogy többet adsz-e, mint kellene. És ha igen, mi történne, ha abba hagynád? Mert amikor megtanítod az embereket arra, hogy a nagylelkűséged a tisztelettől függ, elkezdenek ennek megfelelően viselkedni. 6. lépés. Építs életet rajtuk kívül. Az egyik leghatékonyabb módja annak, hogy visszaszerezd a gyermekeid tiszteletét, ha megmutatod nekik, hogy a boldogságod nem körülöttük forog. Szülőként természetesen feláldozzuk magunkat a gyermekeinkért, életünk középpontjába helyezzük őket, de ahogy öregszünk, ez a dinamika megváltozik. Ha egész életedben őket helyezted előtérbe, elkezdhetnek úgy tekinteni rád, mint valakire, akinek nincs többé mit kínálnia. Az emberek tisztelik azokat, akiknek saját céljuk, saját érdeklődési körük és saját beteljesülésük van. Ha a gyermekeid azt látják, hogy rájuk támaszkodsz szórakozás, megerősítés vagy értelem forrásaként, elkezdhetik magukat túlterheltnek érezni, sőt, úgy tekinthetnek rád, mint valakire, akinek nincs saját élete. Ismerek egy nőt, Eleanornak hívják, egy özvegyet a 70-es évei végén. Férje halála után mindent a gyerekei életébe fektetett. Folyamatosan hívogatta őket, kéretlen tanácsokat adott, és elvárta, hogy betöltsék a férje utáni ÜRT. Ahelyett, hogy közelebb hozta volna őket, eltávolította őket. Ritkábban látogatták meg, a telefonbeszélgetések rövidebbek lettek, és Eleanor magányosabbnak érezte magát, mint valaha. Ekkor hozott egy döntést. Csatlakozott egy könyvklubhoz, elkezdett utazni a barátaival, önkéntesként jelentkezett a helyi közösségi központban, és abba hagyta, hogy a gyerekei legyenek élete középpontjában. És valami csodálatos történt. A gyerekei gyakrabban kezdték kezdeményezni a kapcsolatot.
Érdeklődtek, mivel foglalkozik, csodálták a függetlenségét és tisztelték őt. Ha a gyerekeid nem tisztelnek, kérdezd meg magadtól, hogy teljes, jelentőségteljes életet élő személyként látnak-e, vagy valakit, aki csak a figyelmükre vár. Mert amikor megmutatod nekik, hogy élsz és nem csak létezel, teljesen másképp fognak rád tekinteni. Ha még mindig nézed ezt a filmet, és hasznosnak találod ezeket a tippeket, írd meg a hozzászólásokban, hogy 06, hogy tudassam, jelen vagy. Ha még nem iratkoztál fel, javaslom, hogy iratkozz fel, és kapcsold be az értesítéseket, hogy ne maradj le egyetlen videóról sem. A támogatásod segít nekünk értékes tartalmakat létrehozni, amelyek tájékoztatnak és inspirálnak. Végső gondolatok. A tisztelet nem olyasmi, amit megkövetelhetsz a gyermekeidtől. Ez valami, amit azzal inspirálsz, ahogyan megjelensz, határokat állítasz fel és élsz. Ha elkezdték kevesebb gondossággal, kevesebb figyelemmel vagy kevesebb tisztelettel kezelni egymást, ne pazarold az energiádat haragra. Ehelyett változtass a hozzáállásodon. Hagyd abba az elismerésük hajszolását, mert minél kevésbé van rá szükséged, annál többet adnak belőle. Mutass jó példát, mert a méltóságot hangosabban beszél, mint a szavak. Vonulj vissza az érzelmi függőségedből, mert minél önállóbb vagy, annál inkább tisztelni fogják a jelenlétedet. Állíts fel határokat, mert az emberek úgy fognak bánni veled, ahogyan azt elvárod tőlük. Hagyd abba az adakozást anélkül, hogy értékelnének, mert amikor a nagy lelkűséget magától értetődőnek veszik, elveszíti az értékét. És ami a legfontosabb, építs egy életet rajtuk kívül, mert az emberek tisztelik azokat, akiknek saját céljuk, saját örömük és saját beteljesülésük van. Ha követed ezeket az elveket, valami csodálatos fog történni. A gyermekeid teljesen más fényben kezdenek majd látni téged. Nem mint valakit, aki a figyelmükre vár, hanem mint valakit, aki önmagában is tiszteletet ébreszt. Idővel ez a tisztelet visszatér hozzád. Nem azért, mert követelted, hanem mert kiérdemelted. Köszönöm, hogy ma csatlakoztál hozzánk. Szívesen hallanám a véleményedet. Hagyj egy megjegyzést alább, és oszd meg egy dolgot, amit ma tanultál, valamint azt, hogyan tervezed ezt felhasználni az életedben. A gondolataid fontosak számomra, ezért ne habozz megosztani őket. A hozzászólásaid olvasása hatalmas motivációt és támogatást ad nekem. Ha tetszett ez a videó és hasznosnak találtad, nyomj egy lájkot, iratkozz fel és oszd meg. A támogatásod segít nekünk értékes tartalmakat létrehozni, amelyek tájékoztatnak és inspirálnak. Köszönöm, hogy megnézted, és találkozunk a következő videóban.